első nagy gratuláció a startszemélyzetnek jár, mert bavarázsolták Mystic Man, mindenki a helyén. És start elindult a 2025-ös szerencsejáték ZRT 103. magyar derbi, mind a 13-an ott voltak a gépben, és mind a 13-an jól is ugrottak ki. A következő kérdés, hogy milyen lesz a tempó, és ezt kidiktálja. Neutrinos tűnik fel a frontban, Sunset Ashram társaságából, Oriental Star és Mirage King. Ott van a két favorit, egyelőre a harmadik, negyedik helyen. Genghis Khannal is próbál Perovic közel helyezkedni. Mystic Man tartja még a lépést ott a fronttal, akkor, amikor szűk egy kör, 2000 méter van még hátra az idei derbiből. Nagyon-nagyon együtt van a mezőny, és hát menne Neutrinos, erősen fogva galoppozik az élen, mellette pedig ott van Sunset Ashram, aztán pedig a két nagy rivális, bent a falon Oriental Star, míg mellette Mirage King, tehát a két legjobban fogadott telivér jelen pillanatban a harmadik, negyedik helyen. Őket, aki követi, az My Kind of Way, illetőleg My Kind of Way mellett Mystic Man, aki ugye nagyon-nagyon késleltette a beállást. Jó pozícióban van Genghis Khan is, illetőleg ott van a mezőny második felében per pillanat Jamal, aki mellett most talán el tud menni Barcio istáló és tréningtársa az, aki vezet. Neutrinosról van szó, ő diktálja a tempót, mögötte pedig egy fél hosszra láthatjuk Sunset Ashramot, és Mirage King az, aki először megindul a nagy kedvencek közül, de hát nagyon fogva megy az egész csapat. Oriental Star is fogva galoppozik a negyedik pozícióban, hatalmas a tumultus, még mindig ott tudja tartani magát Mystic Man, és egészen kívülről talán a totyogás megunva Genghis Poysa az, aki gyorsítani látszik, viszont ezért cserében nagyon-nagyon-nagyon kívül kell majd fordulnia, miközben kezdődik az igazi verseny, de hát Mirage King még mindig csak a harmadik. Egyelőre nem tűnik igazán gyorsnak az idei derbi, 800-nál a cél előtt. Fuchs az, aki úgy tűnik, hogy kiesik a futamból. Még mindig az élen van Neutrinos, mellette pedig most már úgy tűnik, hogy jön a favorit. Mirage Kinget próbálja előni, Georgiev Sunset Ashramot megkerülve a befutóban áll az ére. Oriental Star mögött ott a falon My Kind of Phil Arjan. Ez egy abszolút taktikai verseny, és nem biztos, hogy ebből csak a favoritok jönnek majd ki jól. Minden esetben Mirage King most már az élen. Mögötte jön a másik nagy kedvenc, Oriental Star. Georgiev vagy Linek köztük dől el az derbiben, most teljesen egyértelmű. Phil Arjan próbál jönni, Jamal óriási meglepetése, elcsíphet egy helyezést. Mirage King az élen, mellette Oriental Star, a két favorit szuper küzdelme, 150 méter van hátra, bent a falon Mirage King, mellette Oriental Star, Jamal és Phil Arjan is jön rájuk. Mirage King vagy Oriental Star vagy Mirage King vagy belül, Mirage King lehet, hogy megnyeri a derbit. Óriási harc a két favorit között, 300 méteres finish, komoly célfotó, talán Mirage King, tehát ott volt mellette Linek és Oriental Star. Őrült nagy csata volt, én is úgy láttam, Mirage King tudta végül behúzni a versenyt. Stanislav Georgiev óriásit lovagolt Oriental Star ellen, Jaroszláv Linek ellen.